Az energetikai szakkollégium évről évre arra törekszik, hogy minden lehetséges módon közreműködjön a hiteles energetikai tájékoztatásban és a jövő energetikusainak továbbképzésében, tehetséggondozásában. A szakkollégium heti rendszerességgel rendez a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetemen előadásokat, fórumokat és üzemlátogatásokat. A legutóbbi fórumon a Paks 2 projekt helyzetéről tartott tájékoztatást dr. Aszódi Attila kormánybiztos, aki elmondta, 2014. decemberében kezdetét vette a paksi atomerőmű telephelyén létesítendő új blokkok környezetvédelmi engedélyeztetési eljárása, melynek keretében fórumokat, közmeghallgatásokat tartottak Pakson, a környező településeken, illetve külföldön is. Az előadáson nem csak a Paks 2 projekt jelenlegi állásában nyerhettek betekintést az érdeklődők, hanem az ezen környezetvédelmi hatástanulmány során szerzett tapasztalatokba, a műszaki tartalomba és a meghallgatások eredményeibe, illetve a telephely vizsgálatok kiértékeléséről is szerezhettek ismereteket. A paksi atomerőmű kapacitásának fenntartásáért felelős kormánybiztos újságírói kérdésre válaszolva elmondta, a projekt folyamatosan zajlik, melynek látványos és kevésbé látványos elemei is vannak. Rendkívüli intenzitással dolgoztunk egyrészt a környezetvédelmi ügyeken, a telephelyvizsgálati kérdéseken, és dolgoztunk koncepcióterveken, mert hogy a koncepciótervek segítenek abban, hogy aztán az engedélyezési tervek azok egy letisztult mérnöki bázison tudjanak megindulni. Úgyhogy ha valaki mondjuk Pakson ment, jött az elmúlt időszakban, benézett a vendégszálláshelyekre, akkor tudja, hogy folyamatosan az orosz kollégák Pakson voltak. Rengeteg tárgyaláson vagyunk túl, az utóbbi hetekben, hónapokban is nagyon intenzíven dolgoztunk. Dr. Aszódi Attila az ütemterve kapcsolatban elmondta, csak akkor jelenthető ki felelősséggel, hogy megfelelő időrendben zajlik a projekt, ha az Európai Bizottság lezárja a 2015. novemberében megkezdett mélyreható vizsgálatát, és látják, hogy milyen feltételekkel tették ezt meg.